félelemmel és rettegéssel munkáljátok üdvösségeteket, és a hit cselekedetek nélkül halott. Hát szép jó napot mindenkinek! Hát kétségtelenül ezek a fajta bibliai versek, amik nagyon sok félelmet és nyugtalanságot keltenek a hívőkben a megüdvözülésüket, tehát a megmentésüket illetően. Tehát valójában igazak ezek. Hát mint egy ex-Jehova tanúja például nekünk, mint egy mantra, úgy volt ez állandóan hajtogatva ezeken a találkozókon, és ahogy észrevettem és ahogy felfedeztem, több más felekezetekben is ezek a fajta nézetek, amik nagyon erősen dominálnak. Tehát folyton munkáljátok megmentéseteket félelemmel és rettegéssel. Ez a Filippi 2.12-ből van, az új világ fordításból, Jehova tanúik Bibliájából. Tehát a Pál apostol valójában ő ezt mondja ezekkel a szavakkal? Nem igazából, mert ő idéz egy ótestamentumi zsoltárokból, amik a második zsoltárok 11-es verséből való, amikor azt mondja, hogy szolgáljátok Jehovát félelemmel és remegve örvendezzetek. Na és ez a héber szó, hogy félelemmel, ez azt jelenti, hogy tisztelettel és áhítattal. Tehát ő nem azt mondja, hogy remegjünk és legyünk betolva, majdnem, hogy most sikerül-e kidolgoznunk nekünk a megmentésünket, vagy sem, és hogy halálfélelemmel és rettegve legyünk ezzel a nézettel a megmentésünket illetően. Nem. Mert pontosan ez az, hogy szövegkörnyezetben kell az egészet nézni. Mert Pál a Filippiekhez írt levelében ő pontosan ezzel kezdi ezt az egész chaptert, tehát ezt az egész fejezetet, hogy Jézus maga, mint egyenlő Istennel, ő félrerakta az ő maga istenségét. Ő lejött, és egy emberi húsba öltöztette saját magát. És emberként élte le az egész életét, és mivel ő hűséggel volt egészen a halálig, pontosan ezért Isten neki adott egy olyan nevet, ami minden név fölött áll, hogy az ő nevében hajoljon meg minden térd, a mennyekben, a földön és a föld alatt, és ugyancsak minden nyelv megvallja, hogy ő az Úr, az Atyának a dicsőségére. És pontosan ez az, hogy mikor a szövegkörnyezetet megvizsgáljuk, akkor lehet ebből látni, hogy most, hogy már Jézus bennünk él, a mi szívünkben hitáltal, most már ő maga él bennünk, és éppen ezért mondja, és magyarázza el az okot, hogy miért lehet a megmentésünket ezzel a tisztelettel, áhítattal és ezzel a remegő örvendezéssel kidolgozni. Mert a következő versben már most mondja is. Mert éppen ezért Isten az, aki cselekszik bennetek, az ő jó tetszéséért, hogy akarjatok is, és cselekedjetek is. Tehát most már nem rajtunk múlik ez, hanem Isten, ő az, aki megmentett bennünket, és most már ő cselekszik mi bennünk, rajtunk keresztül. És mikor azt mondja, hogy na munkáljátok, vagy dolgozzátok ki a megmentéseteket, ez ugyanaz például, hogy mikor lementek az edzőterembe, és ma például triceps meg válnap van. Tehát csak akkor tudjátok kidolgozni a tricepszeteket, hogyha már van triceps, vagy van vál. Meg különben nem tudnátok kidolgozni. Tehát éppen ez az, hogy csak azt lehet kidolgozni magunkból, ami már mi bennünk megvan. Tehát mikor Jézus már maga bennünk él. Ki Jézus? Jahve megmentése. Tehát a megmentés, Jézus maga, ő már bennünk él hitáltal. Tehát a megmentés és a megüdvözölés az már mi bennünk van, nekünk az csak kifelé kell dolgozni, ki kell dolgozni. Ugyanúgy, mint egy izmot például. És hogyan él Jézus mi bennünk? Efézus 3.17. Krisztus a hit révén lakik szívetekben. Ez ilyen egyszerű, de felvetődik most már a kérdés, hogy akkor miért munkáljuk ki ezt? Titus 3.8 mondja, hogy de azok, akik hisznek Istenben, mindig arra irányítsák elméjüket, hogy jó cselekedetekkel legyenek elfoglalva. Ezek a dolgok jók és hasznosak az embereknek. Tehát nem magunknak, és nem is az Istennek. Mert Róma 4.2-ben mondja, hogy ha például Ábrahámot tettei alapján nyilvánították volna igazságosnak, akkor lett volna neki oka dicsekvésre, csak hogy nem Isten előtt, hanem ki előtt?
emberek előtt. Pontosan. Azt hiszem, már említettem is ezt a verset az előző videómban, hogy Ábrahám már igazságosnak lett nyilvánítva hite által Isten előtt, de csak valami 27 év múlva lett igazságosnak nyilvánítva a tettei által ki előtt? Emberek előtt. És az 5. verszak ugyancsak mondja a rómaiakban, másfelől, akik nem a saját tetteikben bíznak, vagy nem munkálkodnak, hanem abban valakiben hisz, aki igazságosnak nyilvánítja az istentelent, azt a hite miatt tartják igazságosnak. Tehát itt két különböző dologról van szó. A hitünk által mi meg vagyunk mentve, de viszont cselekedeteink által vagyunk igazságossá nyilvánítva az emberek előtt. Nem Isten előtt, emberek előtt. Pontosan ezért, hogy a hitünk, amiket mi megnyilvánítunk a jó cselekedeteink által, azok mások hasznára legyenek. Ahogy Titus mondja is, hogy ezek a dolgok jók és hasznosak az embereknek, tehát itt nem magunknak csináljuk ezt. Ugyancsak folytatja Efézusban Pál apostol 2.10. Tehát mi Isten kezeműve vagyunk, jó cselekedetekre teremtve, amelyeket előre meghatározott számunkra. Tehát mi nem a saját magunk kezeműve vagyunk, tehát mi nem a saját cselekedeteink által leszünk ilyen jóvá vagy olyan jóvá Isten előtt. Mi az ő kezemunkája vagyunk, pontosan ezért lettünk teremtve, illetve megmentve. Mert a megmentés által mi ugyancsak új teremtések lettünk, és ő azt mondja, hogy ezekért vagyunk megmentve, vagy tehát ez lett meghatározva számunkra. Róma 12.1-ben ugyancsak mondja, hogy mutassátok be testeteket élő, szent és Isten előtt elfogadható áldozatul. Miért? Mert így a gondolkodó képességeteket használva végeztek szent szolgálatot. Tehát a jó munkánk az a szent szolgálatunk. De nem a jó munkánk által vagyunk mi megmentve, hanem azokért. Nagy különbség. Tehát összefoglalóként tisztában kell lennünk ezzel a két dologgal, hogy mi által vagyunk megmentve, hit, és miért vagyunk mi megmentve. Jó cselekedetek. Na itt a különbség. Tehát érteni az, hogy mi a hitünket alátámasztjuk a jó cselekedeteinkkel, és hogy azért lettünk megmentve, és azért lettünk elrendelve, hogy azok mások hasznára és javára szolgáljanak. Látjátok? De ugyancsak a hitünknek nem a saját cselekedeteinkben kell, hogy rejtőzzön. Tehát nem a saját munkánkban kell bízni, hanem Jézus egyszerre és mindenkorra elvégzett megmentői munkájáért. Vagy abban kell bíznunk, és abban kell, hogy hitünk legyen. És ez a megmentésre szolgál, mert mikor Jézus fönn volt a kereszten, és kiáltotta, hogy elvégeztetett. Tehát mi végeztetett el? Az ő megmentői munkája, az ő missziója, amiért ő eljött erre az egész földre. Ugyancsak azért, hogy visszahelyezze belénk azt, ami elveszett. És mi veszett el Ádám által a kertben? A mi identitásunk. Tehát az Isten ábrázata, amire lettünk mi teremtve. Tehát az ő természete, az ő identitása és ábrázata. A bűn pillanatában az mind elveszett, és ezért jött Jézus, hogy ő ezt visszaszerezze nekünk, és visszahelyezze mi belénk ezt. Pontosan azért, hogy mi megmanifestálhassuk, tehát megjeleníthessük őt. Ahogy Pál apostol is mondja, hogy mert a kegyelme által elhívott, miért? Hogy kinyilatkoztassa a fiát én bennem. Ez a Galáták 1.15 és 16. Tehát Isten kegyelme ezért lett nekünk adva, és ezért lettünk mi megfoganva, megszületve és elhívva, hogy mi megjeleníthessük, és Isten kinyilatkoztathassa a saját fiát mi bennünk. Ez volt a cél. Tehát mi nem saját magunkért vagyunk keresztények, hogy mennybe juthassunk, vagy hogy jutalmaink legyenek ezért, hanem hogy cselekedeteink által nyilváníthassuk meg a hitünket és új identitásunkat Jézusban, aki által mi már élünk. Mert hit egyedül semmi jót nem tesz igazából másoknak. Igen, felépít bennünket, az odáig rendben van, de az hasztalan másoknak, ha csak nem, az ő javukra vagy hasznukra van. És ez bizonyította Jézus saját maga is, mikor mondja, hogy ha ti nem hisztek nekem, akkor legalább higgyetek a cselekedeteiknek, amiket én teszek. Mert ő sem saját magának tartogatta a hitét, hanem mindig demonstrálta azt mások javára. Tehát ő mindig gyógyította őket, etette őket, tanította őket, védelmezte őket, feltámasztotta őket a halálból. Tehát ő a saját hitét mindig mások javára demonstrálta és használta föl. És ezzel mutatott nekünk egy mintát, hogy mi is ugyanígy éljünk. Mi is ugyanígy megmanifestáljuk és jelenítsük meg Isten szellemét és szívét és identitását és természetét mi magunkban.
hogy ezek által mások is találkozhassanak Istennel, te rajtad, a hívőn keresztül. Tehát nekünk nem szabad félelmekbe esni a megmentésünket illetően, mert Jézus mindig akármikor kezdett magyarázni valamit, hogyan kezdte? Ne féljetek, vagy ne teljen meg a szívetek aggodalommal. Tehát neki mindig ez volt a bevezető és nyitó szava. Tehát a megmentésünket illetően nekünk nem kell aggódni semmi miatt, mert Jézus ő már ezt elintézte. De azért mentett meg minket, hogy mi a jó cselekedeteink által megnyilváníthassuk a hitünket mások hasznára és javára. És hogy Isten kinyilatkoztathassa fiát, Jézust mi bennünk. Hogy mi nőjünk föl ő benne. És így most már a megmentésünket tisztelettel, áhítattal és remegő örvendezéssel tudjuk kimunkálni magunkból, mások fele megmanifestálva azt az ő javukra. És miért? Mert Isten maga teszi ezt mi bennünk az ő öröméért. Tehát ezt sem a saját erőnkből kell tegyük, hanem éppen ezért. Mert Isten munkálkodik mi bennünk, hogy a bennünk lévő megmentés, amit ő már belénk tett, mi azt ki tudjuk dolgozni. Tehát mi nem a megmentésért dolgozunk, vagy cselekszünk bármi jót, hanem azok által. Tehát először a megmentés jön, és azután jönnek majd a jó cselekedetek. Tehát, hogyha megfordítjuk az egészet, akkor látjátok, pontosan ez történik a vallásokban, mikor a jó cselekedeteket próbálják tenni bizonyságként azért, hogy mi megérdemeljük, vagy kiérdemeljük a megmentést. Nem, de a megmentés az hit által jön, kegyelemből, és ez egy ajándék, nem a cselekedeteinken múlik. Éppen ezért, hogy senkinek ne legyen oka dicsekedni. Efézus 2.8.9. Tehát mi nem tehetjük a szekeret a ló elé. Tehát először meg kell, hogy legyünk mentve, és utána jönnek a jó cselekedetek. Tehát ez végül is elég egyszerű, mikor már látja az ember. És éppen ezért Isten szava mondja, hogy semmi okunk nincs aggódni a megmentésünket vagy megüdvözülésünket illetően, de a jó munkánk és a jó cselekedeteink megnyilvánítása az viszont mennyei jutalmakkal lesz megjutalmazva. És ezek a jutalmak már azon fognak függni, hogy milyen kvalitású, tehát milyen minőségű volt ezek a jó munkák, amiket mi cselekedtünk itt. De még egyszer, a megmentés nem ezeken a cselekedeteken múlik, hanem a megüdvözülés az hit által van, és a jó cselekedetek abból fakadnak, és ezeknek a minősége ad majd nekünk mennyei jutalmakat. De legfőképp, hogy ezek mások hasznára és javára legyenek. Mert ezek által jelenítjük meg Istent mások előtt. Tehát remélem érthető volt. Isten áldjon benneteket, szeretlek benneteket, és majd a következő videóban beszélünk újra. Sziasztok!